én elégedett voltam a produkciómmal. A gitár egy kicsit nekem hiányzott, de ettől függetlenül úgy érzem, hogy a táncosok kiegészítettek engem. Én szerintem megpróbáltam a legjobbat kihozni ebből az egészből. Hát az, hogy így alakult, az pedig kicsit sajnálom. Most persze rossz érzés, de hogy egyáltalán annak örülök, hogy idáig eljutottam, és ennek nagyon örülök, és ezt becsülöm. Ez egy örök élmény marad az életemben. Ez egy emlék. Szerinted a múlt heti apró balhét, hogy ugye kicsit kiengedted a véleményedet a színpadon, az befolyásolhatta a nézőket? Volt, akit elfordított tőled? Én úgy érzem, hogy ez nem, mert én utána ezt elmondtam, hogy nem így gondoltam. Ettől függetlenül fontos, hogy az embernek megadjuk a tiszteletet, és nagyon örültem a mostani kritikáknak. Ilyen kritikákkal, hogy kiestem, jó érzés, emelt fővel megyek haza. Dalválasztásod is egy kicsit nehéz volt, ugye nem a legbonyolultabb Michael Jackson dal, de azért mégis egy Michael Jackson dal. Igen, Michael Jackson előtt tisztelegni szeretnénk mindenek előtt, ezért öltöztem ilyen kicsit jackusabban is, ahogy a klipben ő is így öltözködött. Én nagyon magaménak éreztem a dalt, és örültem neki, hogy elénekelhettem az ő dalát. Sajnos őt utánozni nagyon nem lehet. Én ezért próbáltam a saját stílusomat megmutatni. Úgy érzem, valamilyen szinten sikerült, de Michael Jackson egy volt, több nem lesz. A jövőn már nagyon keményen gondolkozom. Én úgy érzem, hogy mindenképpen a zenében leszek, legalábbis mindenképpen a zenében fogok továbbra is gondolkodni, mert én ebben érzem magam tehetségesnek. Én úgy gondolom, hogy ebben mozgok otthon, de majd kiderül.